I know it's back, but go down. Are you ready to ball in? Scream! 1, 2, 3, jump! Let me hear you say, hey! Jó, de hangos. Na. Hát akkor kezdjük meg ezt a csodálatos plemezzót. Csináljunk egy avatárt. Hát ő valószínűleg nem növít. Ez a kövér? Értem. Ez sok választási lehetőség nincs. Töltsd az arcocskába. Hú, ez a bajusz. Nagyon kackiás. Hajak. Ez így. Jó lesz ez. Tiszta Sims gyerekek. Hát, ja. Az a zöld, az jó lesz. Gatyó. Ez milyen? Jézusom. Ez komoly. Jó van. Jó lesz ez. Oké. Satyó nem kell nekünk. Akkor. Na. Induljunk neki.
nagyjából rakjuk le. Hát, megesik. Na. A tutoriállal kezdjük. Lehet nagyon lehalkítottam. Igen, és ez volt a large. Lehetett a... Na mindegy, nem is akarom tudni, mi volt a másik. Én is halk vagyok. Vida? Jaj, de szeretjük ezt. Akkor reményeim szerint most már majd jobb lesz. Reméljük, hogy jó helyen lesznek a dolgaink. Ismét. Nem szeretném jobbra-balra pakolni őket. Szóljatok, ha még mindig halk lennék. Azt a mindent. Ez már nő. Legalábbis menőn néz ki. Hagyjad már, milyen mászukája van. Bakker. Ha! Basszus. Nagyon menőn néz ki. Még mindig halk vagyok amúgy? Nem tudok megszólalni, mert nagyon jól néz ki. Úgy amúgy. Igen, azon mindjárt hozok följebb. Csak nagyon hangos volt az elején. Ezt mindjárt följebb húzok. Majd halkítok magamnál, ha kell. Jó. Jó. Na. How about we familiarize you with the zoo by learning how to fly around it and visiting some of our beautiful animals? We'll start by popping over and having a look-see at the grizzly bears in their habitat. Most jobb. Grizzly habitat. Jó. Sok mindent nem mondott a játék, hogy mivel irányítsam. Még olyan nagyon nehéz nem lehet maga ez az irányítása. Did you know that grizzly bears, also known as Ursus arctos horribilis, can hibernate for up to 7 months a year? Oh, but then again, given the chance, I think a lot of people would do that too. Na. Select one of the bears and you'll bring up its information panel. Menj már. See now, this is a fantastic way to get a close look at your animals. Kicsit You can olyan also fura. get this view of an animal by simply double-clicking on it. Okay, when Ezt you're ready, vágom. let's pop over to the other side of the zoo Ez and így take volt a a look at the többi ilyen lions. játékban I've is. marked their location for you to find. Locate the West African lion habitat. Okay. Panthera leo leo, or the West African lion to you and me. Lions are the most social of the big cats, and they De can jó ez raise as many azért. as 40 lions in a pride, although Mi prides of van? that size are pretty rare.
As Bernie would Ez say, beteg. those lions are awesome, which is precisely why I handle training instead these days. Anyway, how about we get started on those objectives? Come on, let's head over to an empty habitat and see what needs doing. Van egy rock. Ha! Ez nagyon cuki. Amúgy nagyon játszik, ha megcsinálva. Vizes lesz a lába, hogy kijön belőle. Hagyjad már, még a kis fülét is mozgatja. Na, ne fulladj meg nekem ott. Szóval át kell mennünk a... Ez nem az. Hol van az? Nem. Zoopédia, ja. Ez az. Át kell mennünk. Van egy empty habitat valahol. Itt. Nagyon. Forgathatná másra is a kamerát, mondjuk. Ilyet lehet benne. To adopt animals, we need to open the animal market, which is in the animal trading section. Varacskos disznót kell hozni. De és akkor ezeknek most ez miük? Ez csak ilyen elbújójuk? Azt mondja, hogy adaptálnom kell 2 darab ezért. Szóval, hogy írt. There we are, a pair of perfectly splendid warthogs for our zoo. Just click on them and select adopt from the side menu. Normally Ez the animal dollárban exchange van. would be full of animals, but I've emptied out the market Ja, while hogy you így. learn how it works. The last thing I need is you accidentally ordering a Ide dozen kell berakni? elephants. Aha, jó. És még egyet, ha jól értettem. When you adopt an animal, it's automatically placed in the trade center where they're held Hát until ezt you're ne ready to dollárba move them. írt. Egy pillanat. Nem itt. Nem lehetne. Hát oké. Nem lehet, mert itt lehet a métert és a kilométert beállítani, más nem lehet. Their habitat, which, as it happens, you are. So how about you move them into their new home? When you ask for an animal to be moved into a habitat, your caretakers will go to the trade Ezeket az center, utakat. collect your animal, and deliver them to your selected habitat. Jó. I've marked the trade Kétfajta út center's lesz, ha jól location, so látom. let's go and watch the caretakers in action. És nem figyeltem, mit kell csinálni. Ja, hát azt nem csináltam meg. Well, as you can see, Aha. those caretakers don't hang about. They'll move those animals to their destination as fast as possible. Jó, tehát ide értek a vaddisznóink, vagy a varacskos disznóink. Hűha! Van egy kis baj. By a person of good standing that these warthogs are in the very rudest of health. Right. Tehát nem jó nekik a kaja. Sőt, konkrétan nincs kajájuk. Van még más probléma is, de kaját kell nekik adni. Gondolom ez jön. Luckily, if you select an animal, you'll bring up their animal welfare information panel, which you Ez saw mi ez? where you can see how they're doing. Come on. That way, you'll know exactly what Erre areas need to be beszélünk. addressed. Don't worry if that's a lot to remember. You can always check the Zoopedia for more information. Szó, még itt beszél nekünk. Let's start by making sure we're taking care Még of jó, the hogy warthog's kijelöltem. nutrition welfare. To do this, we'll need to place a food station and a drinking station. Now, each animal requires a different type of feeding station. And for the warthogs, it's a small Aha, feeding na, trough. So megkaptuk let's közbe. add one of those and Szóval kell egy ilyet leraknunk. De hát ezt úgy kéne, hogy lássák a látogatók, hogyha esznek. Meg egy itatót is kell nekik leadni. animals also require Okay. stimulation to keep them happy. Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll around in. That bath will count towards their enrichment welfare, specifically their toy enrichment welfare.
Y-nal forgatom, amúgy. Hát nem. Se az ével egyébként. Ja, hogy magát az objektívet tudom Jó, értem. Na. Ez volt a feladatunk, igen. És még játékot is kéne neki. Akkor az pedig... Aha. De jó. Sárfürdő. Na próbáljuk csak ki. Ugye, hogyha Y nyomok. Jó, és hogyha mi volt a másik? Shift, ugye? Aha. Meg el is tudom tüntetni. Jó, oké. Vágom. És most ezt lejjebb kéne rakni. Oh, nice work. You've got a knack for this, I see. Now, our contractor had to leave in a hurry, so this place is in a feral state. Unfinished thingamajigs and whatsits all over the shop. But the first thing we need to finish is the ostrich habitat. It's over near the hippos. Most ezért kell csinálni. Struccot. De hát... Kezit csókolom, hát még... Ja, ennek még minden jó. Na, várjunk is, hol van az előző, hogy nem jó mindennek. Ja, itt. Ez érdekes. Az előbb még nem volt neki jó minden. Na mindegy. Ezt is becsuk. Jöjjön ez. Jaj, milyen lag volt. Na. Oh, before we actually start building our ostrich habitat, let's pause the game. Just click the pause button in the bottom right corner. Nem lehet space-szel. That's more like it. A That's all. quick break. Jó, Sometimes it's a oké. good idea to pause the game whilst you're doing something which requires your concentration, because it'll stop the zoo spinning out of control while you're looking the other way. Let's keep the game paused while we get this ostrich habitat built. Okay, job number 1 here is to add a habitat gate Gondolom before we ez kell. complete the barrier. Every habitat needs a habitat gate. After all, how else would the keepers get in and out? Just make sure it's hooked up to the path so the keepers can reach it. Berakjuk így. Let's complete the perimeter Miért barrier engedte so we volna can még doctor arrébb some rakni? ostriches. I've marked out an area for you to use, so I'd like you to finish off the perimeter using the brick barrier. Aha. Jézusom. Hűha, nem lesz olyan egyszerű építeni, gyerekek. Ezt már rakhattuk volna előbb is. Nem, az itt nem jó. Hogy kell visszatörölni? Delete-tel, oké. Gondoltam volna, minden ilyen játékban azzal kell törölni. Ezt nem engedi oda rakni. Jó, akkor ezt is töröljük vissza. Érdekes az építés benne, rossz gombokat nyomok. Na, egyenes. Good work. Na, Remember, nagyjából before jó. you can place animals in any habitat, it Elsőre elmegy. whole loop of connected barrier. Now, you've probably noticed that guests can't actually see into this habitat at the moment. At least not without a stepladder. But seeing as they're banned, I'd like you to select a piece of barrier and swap out the brick
for a glass barrier so the guests can see in. Aha. Egyirányú ablak, vagy csak simag lesz? Simag lesz. Ezt cseréljük ki simag leszre. Hogy kell? Ennyi? Ah! Haliati. Én azt vágom, hogy az olyan fal. Nem, de nem akarok pluszt rakni. Ah! Nem jó. There we go. Adding in more windows gives guests even more opportunities to see the animals in a habitat. It's always best Nem to tudom, make hogy sure the csináltam. guests can get a good view into a habitat from the path they're Hogy ez walking túl on, nagy volt? because it makes them Próbáljuk happy. ki ezzel. And because this would be a pretty terrible zoo if they couldn't. The last thing Elvette. we need to do is to Mindegy, add majd a rájövünk. donation box. You see, when guests enjoy the view of an animal, they'll make a donation. Just make sure you put them in easy to reach places like near a viewing point. Donation boxes are one of the main sources of income for the zoo, so make sure you remember them. By the way, as well as pausing the game, you can speed the game up by clicking on the fast forward button. It'll run everything at 2 times and 5 times faster. It can be useful, especially if you're waiting for money to accumulate or for animals to be delivered to your habitat. Personally, I use it when I'm waiting for a brew to finish. All right, Te már we've otthon. finished the habitat, so it's high time we Attila. adopted those ostriches, don't you think? Let's get 4 of them in here. Kell vennünk 4 darab struccot. Hoppá. Jó, hogy egyszer megnyitja magától, egyszer nem. Egyszerre nem lehet? Nem. De így igen. Ja. While we wait for them to be collected by the caretakers and brought to the habitat, you should get it ready for them. Add a suitable feeding station, water station, and an appropriate food enrichment item. It's often best to place things like enrichments and feeding stations near to the habitat perimeter, so guests can get a really good view of the animals. Hát ide fogjuk rakni, mert ide sikerült csak. Játék nem kell nekik. Ennyi? Water Station. Ja, hogy ez a játék volt pont. Jó, oké. Ez ügyes volt. Ostriches have somewhere they can really stretch their legs. Did you know they can actually run at 43 miles per hour? Oh, heaven forbid they ever escape. The speed camera fines alone would bankrupt us. Well, Bernie certainly seems impressed. Did you do his speed camera joke? Every Azt jó time tudni, we hogy get van an ilyen benne. ostrich. So,
Now we've made the ostriches' lives a bit better, let's do the same for the keepers, shall we? To make it easier for the keepers to feed the ostriches and hippos, we should build a new keeper hut. Keeper huts are where the keepers prepare the food for animals, so they should be placed near to the habitats to make sure the keepers don't waste their time walking when they should be looking after the animals. Szóval ez a keeper hut. Csúbb egy picit magad. You'll need to rotate the keeper hut to get it to connect up to the path. Ja, úgy kell építeni, hogy... Ha látnám, mit csinálok, akkor talán tudnám is, hogy... Ja, ez a lényeg, hogy az utat megépítse hozzá. This keeper hut only has space for one keeper, but the larger keeper hut can allow multiple keepers to prepare food at the same time. Oh, but bear in mind that keeper huts and other staff facilities shouldn't be placed near to areas where there are lots of guests. Guests don't like seeing facility buildings, and it can affect their happiness negatively. In case that wasn't clear. Something that all facilities, shops, and a whole host of other objects need is power, and that obviously Space oda is snappel. Oh, hát akkor jó. So let's place a transformer next to it, shall we? Jó, egy transformátor is kell. Now, the reason everything has gone blue is because you're using the power Nem heat igazán map. snappel This oda map amúgy. allows you to see what is and what isn't powered in your zoo. So, once you've placed your transformer, you can click in the bottom left to turn the heat map off. Értem. Tehát ugye az X-szel tudunk befolyásolni bármit, az Y-nal pedig csak pörgetjük. Jó. Lovely work. Now the keepers can start using the hut to prepare food, and thanks to where you put it, they won't need to walk very far to deliver Akkor it az to a the keeper ostriches hát and adja majd a hippos. kaját nekik, jó? Let's get on to your next objective then. Bengal tigers. We want to adopt some, but I'm afraid there's nothing ready for them yet. Head on over to the plot of land I've marked out. It's not too far away. Righty, your next job is to build a habitat from scratch. And concrete and glass, I expect. So, go ahead and build it. Just make sure that the habitat includes that big hole we've dug. Oh, and don't forget to add a habitat gate to the barrier. Oh, and make sure the guests will be able to see the tigers. Azt mondja, hogy ez az oldala, ez igazából nem az embereknek van építve. Tehát ez itt lehet simán betonfal. Úgy is van. Haló. Irén. Úristen. Beleépít a földbe. És akkor így is lehetne csinálni, hogy legyen egy kis emelkedőjük. Nem nagyon érdekli. Jó, az falon majd utána alakítunk. Nem látom, hogy mit csinálok. Még mindig. Ja, hogy ez be lehet így. Hogy így snappel. Jó. És ezt lehet a Space-szel bekapcsolni. Jó. Na hát, igazából ez nem kell az emberkéknek. Akkor, ha jól látom. Az viszont lehetne végig üveg. Nem. Nem értem. Tehát ezt csak vizébe tudja rakni. És mi a problémája?
Kell beleraknom egy kis kanyart? Ez vicc. Ja? Amikor ezt bekapcsolom, akkor lehet, hogy engedi. Nem. Na. És akkor innentől lehetne üveg. De ezt ha jól értelmezem, akkor az üveget az csak egy meglévő falra lehet rakni. Vagy ez most üveg? Tudjátok-e? Nem, csak egy meglévőre lehet rakni. Görbíteni tudjuk az üveget. Mert akkor lehetne úgy. Lehet egy kicsit hosszabb. Nem fog engedni el ezzel. Szórakozik velem. Na, akkor most max. Ja, kicsit eltér, de ja. Fogjuk rá. Nem baj, azt, ha nem egyenes. Vissza. Oké. Full fal. Jó. Na. Habitat gate-et kell neki adni. Hova engedte az előbb? Ide engedi. Nem is értem, hogy oda miért engedi. Mindegy. Na most, ezt meg kell valahogy emelni. The way we'll do it is by changing the height of the habitat's barrier. Okay then, you should start by double-clicking the habitat barrier, which will take you into barrier editing mode. Great. Now highlight the entire perimeter of the habitat. You can do that by clicking and dragging the barrier selection tool. Ezt hogy emelem meg? Ja. Nem tudjuk egyszerre emelni. De ha ezt kikapcsolod, akkor elvileg egyszerre emeli, csak nem látom, hogy mekkora. Ugye így. Ki lehet jelenni az egészet. Jó. Akkor nem idegeskedünk tovább rajta. Jó lenne, ha nem egyesével kellene. Gondolom nem csak egyesével lehet. A játék kezelésére annyira nem telik meg a játék. Ez a köbben ez a tapasztalt ki. Jaj. Now you've got all of the perimeter selected, you can increase the height of it by clicking and dragging the barrier height tool upwards. You'll want to make sure it reaches a height of at least 3.7 meters. Hát Szabi, szerintem lesz saját házkártyám is. De szeretném még játszani, megtanuljak játszani. Elvileg bengali tigrist kell csinálni. Azt majd ott középen lejjebb kell vinni. Now that the habitat is in place, don't forget to put down a donation box near to your viewing areas. We need every dollar we can get. Especially as these tigers aren't exactly eating instant noodles for lunch.
ember. Apa. Ezt meg ezt. Vidd már lejjebb. Jó, király, ezt a kettőt nem engedi. Nem, mert egybe lett kijelölve, de ha ezt csinálom, sem engedi. Zsír. Akkor sem engedi. Szezem. De. Mindegy, most ez így az első átkertnél ez így marad. Doli, mindjárt az adomány, figyelitek? Okay, that's the habitat boundary complete, the habitat gates in place, and most importantly, the tigers won't be able to jump out of it anymore. I think it's time we adopted those tigers. De ez remélem kívülre rakja így. Dehogy is. Miért is rakná kívülre? De nem lehet rakni. Na, az úgy mondjuk sanszosabb, hogy kívül van, mint ez. Nem is értem, hogy miért nem engedi rakni. Itt a képen is az utcán van. Jó, most így rájöttem, kell neki hagyni helyet. Mit kell csinálni? Nem figyeltem. Adoptálnunk kell 2 darab tigrist. 12 000 egy tigris, gyerekek. Whilst our trusty caretakers collect and deliver the tigers, let's take a look at preparing the habitat for their arrival. We'll start with the basics. Add a suitable feeding station for them. Bengáli tigris itt van. Na hát őket tudjuk úgy etetni, hogy lássa a nagy közönség. This time, instead of adding a water bowl, let's try something different. Some animals need a pool in their habitat so they can go for a swim, but they can also use it to drink from. All you have to do is make sure the banks of the pool have a gentle slope so they can easily get a nice, refreshing drink. There's already a pool excavated, but you still need to fill it with water. You should do that by going into terrain and selecting the water tool. Yes, that'll do nicely. Aha! Of course, just like the warthogs and ostriches, these tigers will also need some enrichment. Why don't you add some suitable toy and food enrichment items into their csak meg tudom kezelni. Mit szeretném? Feeding már van. Valami játékot, amivel lehetnek. Oké. Valami rendes játékot. Okay, it's really starting to take shape. Now, the tigers will need a shelter in their habitat so they can hide from the guests, or more likely the bad weather. Although given that we're in England, you might want to think of that just as normal weather. Go on, add a shelter to their habitat. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you. Most egyelőre ilyet rakunk bele. Tudom, hogy ez nem való bele, de amúgy rakhattam volna még hátrébb, nem? Hát enyhén igazából.
Jó. Igen. Mit? Okay, Mit it's really szeretnél? starting to take shape. Now, the tigers will need a shelter in Yeah. their habitat, so they can hide from the guests. Jó or lenne, more hogyha likely jönnének. with bad weather. Although, given that we're in England, you might want to think of that just as normal weather. Go on, add a shelter to their habitat. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you. Na. Szóval. Oh, poor Dabs. I'm sure it can't have escaped your attention that the tigers look a bit miffed. That's because they aren't too keen on the type of terrain in their Kevés nekik a habitat. hosszú fű. Select a tiger and bring up its information panel. Rightio, click on the terrain tab. That way you can view the terrain information and see how they feel about Igen, the different tudom. types of És terrain. akkor That'll tell you így. what the tigers need more of or less of. Ja, in hogy this nem kevés, habitat. hanem sok. Hülye vagy, Gergő. Okay, Szóval. then, open the terrain editing tool, select painting, and give them some more soil. Yes, that should help with the habitat part of their welfare. Oké, és akkor soil-t kell nekik adni még. Azt még ide rakjuk, hogy... De hát egy kicsit sáros lenne a széle. Ide is rakunk még. Még mindig hosszú fű sok neki, hát ezt nem hiszem el. Jó. Ez alá is rakunk. Right then, all animals need plants and trees from their own biome or continent. You know, deserts, savannas, or Asia, Europe, that sort of thing. It looks like these tigers need a few more plants in their habitat. To get a perfect fit, use plants from the rainforest Yo, and temperate Frogman. biomes that are native to Asia. Although if you have to, you can get away with using just one or the other. The tigers will also want a certain amount of their habitat to be covered by those plants. To find out which plants to use and how many, select a tiger and go to the Environment tab. Now, as you can see, some of the plants currently in the habitat aren't quite right for the tiger, like the wattle bushes. You can remove them if you want. Jó, és akkor itt You can find all of the plants you need in the nature kiválogatjuk. section, and you can use the filters to only show the types of plants you want to see. Kell In neki this case, that's plants trópusi. from the rainforest or temperate biomes. Ja, vagy csak simán Ázsia. Akkor biome, trópusi, temperate is lehet, és grasslandos is lehet. Na, ezeket a cuccokat tudjuk belerakni. Mondjuk a tigrisek inkább erdőbe jönnek szerintem. Ha jól gondolom, amit... De rakunk hátra ilyen erdősávot nekik. Hát az sokáig nem tart. Ja, hát nem nincsen százon, de... Good neighbors. Yeah. I guess that's doubly true when one of the neighbors is a Bengal tiger. Still, those tigers look so happy that I doubt they'd leave, even if you did poke a hole in their fence. Oh, but for heaven's sake, don't test that theory. Amúgy Atti, te otthon vagy Let's már. head over to the Indian peafowls. I've been told that we need to improve their social welfare. Na, még azért ezt egy kicsit... Még... Ja, elveszi? De miért? Szóval...
Just find one of the peafowls and select them to open their information panel. Then we can have a good gander at how they're doing. Although technically, I suppose gandering would just be for geese. 3 új... Expand their social welfare and we can get a bit more detail. Na. Adoptálnunk kell 3 darab... Az oké. Szóval, hogy innen. Ja, nem, ezek az én állataimnak a... Now, they've clearly got plenty of space and they're not stressed, but it looks like their social group isn't quite right. So let's find out more. Tehát legalább de hát ketten vannak. Right, as you can see, the peafowls need their population to be larger. To solve this little problem, you'll need to adopt 3 more female peafowls. Off you pop to the animal market then. 3-et akarok rác. 3 darab lányt kell trade-elnünk még. 3 darab lányt kell trade-elnünk. Good work on those peafowls. I expect they'll be delivered soon. But sadly, it sounds like our snow leopard is a bit grumpy. Let's head over there and see what's wrong with her. Igen, a 3 darab. Nézzük a social-jét, ja. Mondjuk az etetői full üresek amúgy. Na mindegy. Meg kell néznünk a hóleopárdot, mert van vele valami. Just like people, animals can suffer from stress if Ez they tök jól néz ki, hogy egyesével be van rakva. Ez amúgy jó. In the case of these snow leopards, they're a bit stressed by their lack of privacy. You can lower their stress levels by swapping out the normal glass barrier by their cave for one-way glass. It's not a cheap option, but I think they're worth the expense, don't you? This will give the snow leopards somewhere to go when they want to get away from the prying eyes of the guests. Jaj. Na. Ezt mutasd meg, hogy kell kis snappelni. Of course, when an animal isn't in its natural biome, it's probably going to be too hard. Aha, jobb kattal kell megcsinálni a izét, és akkor utána kicserélni. You should help cool it down by adding some coolers to their habitat. But let's start by opening up the temperature heat map and having a look-see at the temperature in the leopard's habitat. Na. Heatmapot kell csalnunk. Ez egy hullaópár, mit keres ilyen melegbe. Ezt muszáj lehűtenünk. But you'll need to make sure of that in the future.
Just so you know, if any part of a habitat is powered, then the whole habitat will be powered. Ugye ez az. Ja. Megpróbáljuk. Így mutatja a range-et. Hát akkor rakunk egyet oda is. Meg egyet talán oda is. Én úgy gondolom, hogy így jó lesz. It'll take a little while for the temperature to adjust once you've added coolers or heaters, but now we've got the coolers in, we can address the leopards' terrain welfare. You see, what the leopards really want in here is snow and rock, Jó, ezt so let's kapcsoljuk make ki. that happen. Nagyon állat, és most itt hűti a levegőt, ugye? Oké. Hol van a hóleopárd? Hogy megnézzem, hogy mi van. Hoppá. De mutasd, mi a baj. Hát van baj. Kevés a hó. Hát azt mondjuk gondolhattam volna. Sem értem, a hóleopárdnak minek vannak benne ilyen bokrok. Tehát, hogy így... Na. Nem néz ki jól, de legalább kész. That'll increase the average welfare of the animals across the whole zoo. And that average welfare is a very important statistic. Now, to quickly see how all your animals are doing in the zoo, you should go into zoo management and then into the animals section. Zoo. Animal section. So, ezeknek nincsen jó, valami hiba van a kertünkben, és ezeknek van hibás ketrecük. És akkor ha így rájuk megyek, mi van? Dehogy is, én oda akarok ugrani. Ja, így. Na. Akkor csináljuk meg nekik is. Mi a baj, kis teki? Az még elmegy. Hol van a kis teknős? Ja, itt. Szóval kis teknős. Neked kellene sokkal több grasslong. És mi kell még? Homok. Hát öcsi. Még kell, jó. Na, most elvileg feljavult mind a 3 teknősünk. Még van valami, mi hibázik. Aha, nincs nekik shelterjük. Hát ez probléma amúgy. Igen, ők nincs még. És játékuk sincs. Tehát akkor... Nem, játék. Ez a teknős. Milyen turtle ez? Giant turtle, Galapagos Giant turtle. Kapnak egy ilyet. Kapnak egy... Hát leteszteljük, hogy ez mennyire lesz jó nekik. Kapnak egy labdát, nem tudom mondjuk, hogy egy teknős mióta használ ilyet. Na ez jó, ez jól néz is, ez biztos jól is néz ki, ahogy játszik vele. Meg egy ilyet is kapna. Jó, és így a shelterjük.
Hát ő nekik nem tudunk sheltert biztosítani, az a baj. A Splinker nem kell nekik. Csak azt letöröljük, srácok. Ez se kell? De az meg örül neki. Most akkor döntsétek el. Nem. Annyira nem örül neki. De várjál, mert hozzáadta. Jó. Elvileg jók vagyunk. Igen, és neki... Opa! Azt nem akartam oda lerakni. Na és akkor mi van még nekik? A shelter. Most nekem építenem kéne egy sheltert? És nem azért, de hogyan? Nekem elég a fa. Ez is el... nincsenek kisebb. Jó. Akkor most másképp csináljuk. Ezt is. Nem fog belefeküdni, ez a baj. Na, pauzemód. Pauzemód. Próbáljuk ki, hogy belefekszik-e. Elvileg nem fog, de... Ez nagy. Ez még nagyobb. Ez még nagyobb. Ez epic nagy. Hát, talán még ez az, ami... Mióta akar a technician ilyen sheltert? Most nem azért. Az szép volt, gyerekek. Ebbe hogy mászik ide be? Ja, tudom, van egy ötletem. Hogy is volt? Emlékszem a kezelésre, az jó. X. Nem, mindegy. De mondjuk már 93%-on van. Na mindegy. Ja, jó, azok itt mennek is. Akkor még a zebrák és zsiráfoknak van egy kis problémájuk. Eljöjjön, megnézzük mi az. Nincsen játék, hát ezt még gondoltam volna. Mondjuk azt nem, hogy miért nincsen nekik, de azt gondoltam volna, hogy ez a probléma. Játék. Azt mondja, hogy mi vagy te? Zsiráf. Zsiráf. Neked kirakunk 2 ilyet. Meg esetleg 2 ilyet. Szerintem ez egyébként a zebrának is jó lesz. De mi vagy? Úristen. Oké. Az neked is jó. Lehet segítek, kirakok ilyet is, meg legyetek ennyire izék. Ide rakjuk. Tessék, srácok. Oké.
indítsuk el. Mindjárt 88-ra ugrott a welfare. Oké. Neki nincs valamiért vize. Hogy nincs vize? Hát, itt van a vized, öcsi. Nekik még kéne valami játékszerű. Lemúr, ugye? Nem az a neve, hogy Lemúr. És mi? Ó, Kamiki. Van meg a neved. De ne így. Ó, Istenem. Gyűrűs farkum, aki. Vágom. Na szóval. Mi a probléma? De ez 82, itt valami más probléma van. 94. 100. Igen, tényleg olyan, mint a csájzőben lennénk. Állatkertben lennénk amúgy. Ez mi? Not bad. Not bad at all. Na, I think it's fair to say that megcsináltuk. you passed the first part of your training Még with kellett egy kis flying játék colours. nekik. There's still lots more to learn, but we'll have to head to another Nem one of mondom, hogy the mindent zoos for that. megjegyeztem, amit If kell, you want to de grab your passport and brutál, head off, shall we? miket lehet csinálni. Sounds like you got the whole zoo purring away. Szerintem ma egyébként, srácok, csak ezért csináljuk meg a azt hiszem két tutoriálon. Appropriate noises. I guess I was right to hire you, huh? Don't tell her I told you, but Nancy wasn't sure you'd even last the morning. So we're happy this is working out. And Nancy owes me a foxy coffee. As strange as it seems, considering we just met, when I look at you, I feel like you're the child I Miért nem never szóltok? had. After the one I did have. Ez itt mindent kitakarna. But you see, zookeeping's not for my daughter. Don't get me wrong. Emma absolutely loves animals, but she set her sights somewhat higher. Miért nem Wants to tudnak save fogni? the Ja, entire minden planet. akkor. I'll just settle for saving a couple of species. And maybe having a type of frog named after me. Itt a nézőszám annyira nem zavar senkit. Az meg ott igazából nem zavar. Ahogy mondod. Ahogy mondod. Mehet a riszálom úgyis úgyis. Remélem így nem annyira zavaró. Most már látjátok. Ugye ez a látogatószám, ez valami speckó, kredit, ez meg a finanszírozási. És nem figyeltem a bácsi. Ja, hogy ez kész. Értem. Na hát akkor nézzük meg a másodikat. El kell menteni? Mentsük el. Tutorial 1-nek. Szerintem nem kell menteni, de mindegy. Na menjünk vissza a menübe. És akkor nézzük meg, hogy
Mi a második etap? Tovább lehetett volna menni? Amúgy. Jaj, nem jóra kattintottam. Ja, vissza kell lépni, mondjuk nem értem miért nem ajánlja fel. Aha. Jó, hát majd kitapasztaljuk ezt is, mint minden mást. Ez jó lesz egy ilyen szóló játéknak. Látjátok, ez még tutoriál. Ezt még megcsináljuk mindenképp. Azt, ajnai, de jól néz, na jó. Ezt a tutoriált még megcsináljuk. És akkor utána mára befejezzük a tevékenységünket. Welcome to Madagascar. It's quite the change of scenery from dreary old England, huh? Apart from the weather, I suppose. Ez nagyon állatul néz ki. Rainforest for nothing. Hagyjad már az a vízilónak a atya We're doing Isten. vitally important conservation work, not just for apes, but for all kinds of species. But apes, well, apes are some of the closest relatives to Majoktól humans lesz there a... are. And yet, the way the world treats them is like, well, very much like some of us treat our actual Hát nagyon meg kell relatives. tanulnom építkezni. Anyway, that's why I'm determined that our operation here does some good. If we can all leave some part of the world in a better state than we found it, we'll have lived Neked is lives megvan, worth Szabi. living. And speaking of states, I have a horrible feeling I left the house in a right one. When I get back, I expect my life won't be worth living at all. What do you think of Madagascar then? Bit warm for my tastes, to be honest. Anyway, this is Bernie's primate sanctuary. It's not just primates though. We've got all sorts of animals. So why don't we go and have a look at some of them, eh? We'll start by taking a look at the red-ruffed lemurs. They're the ones that look like they should be in a Shakespeare play. Come on, let's head over to them. Na, kezdjük csókolom néni, ha mennék én csak. Red-ruffed lemurs are found in the rainforests of Masoala. That's in northeast Madagascar. They can actually live anywhere from 15 up to 25 years. Fancy that? Ha, Okay, when you're ready, let's go find our Bornean orangutans. borneói orangután is van. Ez a kör alakú építkezés, The ez nagyon Bornean menő. orangutan is Azt such a a mindenit. marvelous creature. They're always a big favourite at any zoo they feature in, and they're also the biggest tree-dwelling animal on the planet. Assuming you don't count any lions that got stuck up one. Oh, why don't you take a better look at them? Open up their information panel and go into the animal camera. Hát jó, én nem így szoktam, de... Aren't they just incredible? Értem. Ez valami brutális. When you're ready, És itt let's azért go and have a look-see ez at some of grafika, our tehát szőr van rajta, vágod? They're quite Hogy the néz neki characters. szemből? Ez ezt nem hiszem el. Itt full életű az egész játék. Ahogy megy, ahogy izé. Na mindegy. Mennünk el tovább. Oh dear! Ajaj. It looks like we've arrived just in time. One of the habitat's barriers has collapsed. And wouldn't you know it, one of the bonobos has made a run for it. We'll need to catch them. But before we do, we should box up the other bonobos to stop them escaping too. Select the habitat boundary to bring up the habitat information panel.
Micsoda? Indítsuk ezt el, mit kell csinálni? Az elfutott emberek. Igen. Nem tudok senkit hívni. Good. Now open the Animals tab. Igen. And click on Box All Animals to box up the remaining bonobos. Oké. Now, we'll need a vet to recapture that escaped bonobo, but it seems our last one left to do some research in the wild. Not an ideal situation. So, we'll need to hire a replacement, sharpish. Go into the zoo section and then into the staff management area. You can find all of your staff in here, but there's no time to go looking at their particulars at the moment. Hire a vet. Ja, hogy hire a vet. Now, click on one of the paths to place the vet in your zoo. Oké. Great. Now let's deal with our escapee before they can cause too much havoc. Use the Kemény egy majom, nem? to jump Az állítóan nincs ilyen yeti bakker, ami kidenti a falat, hagyjuk már. Mi van? Igen, mit kell csinálni? Nem értem, mit kell csinálni. Send a vet, capture animal. Hát, és ezt én mégis hogyan küldjem el? Okay, that's a relief. So Aha, while the vet szóval, hogy deals ez with our magától bonobo csinálja. friend, Jó. let's go fix up their habitat so they can't escape again. Head back over there. As you can see, the barrier's collapsed. Someone's taken their eye off the ball, obviously. Let's get this one replaced. Select the barrier and then we'll edit it. Delete the broken section of barrier and replace it with a brand spanking new one. Good. Now that we've done that, we need to make sure to add climb-proof barriers to the top. That way the bonobos won't be able to climb out. Just make sure you've got the correct piece of barrier selected when you do that. Okay, so go into the options section and select which side the climb-proof barrier needs to go on. And don't get it wrong. We're more worried about bonobos climbing out than guests climbing in. Nicely done. And I think it's high time we unbox those bonobos, wouldn't you say? The poor mites will get sad if we leave them in there for too long. Select the habitat barrier to bring up the habitat information panel again. And then open the Animals tab. And finally, click on Unbox All Animals to let them out. Megcsináltam, hülye gyerek. I expect some of them are fair bursting for the toilet. Ezt kell betűmelni, ja. Ezt kéne betűmelni, ahogy mondod. So, it turns out that as well as the old vet leaving, the zoo's mechanics did too. We'll need to hire a couple of new ones so we can help stop any more breakouts. Szóval fel kell vennünk két mechanikát. Helpful things around the zoo, but one of their most important jobs is taking care of the habitat barriers. Egy feladat megvan. Without mechanics around to repair them, the barriers will crack, crumble and fall down. And before you know it, we'll be overrun with escaped animals. Oké. Go into the zoo section and then into the staff management area again. Oh, gosh, we have been busy, haven't we? Good work there. I'm off for a cuppa. Oh, I think Bernie wants a word with you. Mi van? Hova vagyunk? Oh, I hear you had a bit of an issue with an escaped bonobo. The main thing is that you dealt with it swiftly, and more importantly, without the animals stealing someone's clothes, putting them on, and then walking out of the front gate. You see, another key responsibility for our vets is animal research. Researching animals allows vets to unlock new enrichment items, additional information for our education resources, enhanced breeding programs, and improvements to food quality. The
animals' food, not the vets. It'll take more than a research grant to improve the staff canteen. Anyway, as you can see, research is a key part of running your zoo. In order for a vet Hogy to ebbe kell undertake rakni egy research, research they require centert. a research center. Értem. And once again, that's something that this zoo is missing. So let's build one. I've marked out an area for you to put it. Now, you've probably noticed that there's already a building where I want you to build the research center. Don't worry. You see, the building that's currently there is actually a hollow shell. So we're able to place our new building inside of it. If you select the research center for placement and then hover over the shell, you'll see that it asks if you want to add the research center to the existing building. Right. Splendid work. Now that we have a brand spanking new research center, we can give our vets something to do in there. Oh, by the way, it's worth noting that the vets will only do research when they're not required to Ebbe do any other amúgy jobs. igen szabad That said, you stratégia. can change what jobs a vet does via their information Nyomogathagytam panel. én itt. But let's not worry about that just now. So, let's get our vet researching ring-tailed lemurs. Go into the zoo section and select vet research. Here, you can see a list of all the animals present in your zoo, and also all the potential diseases that can occur. Now, drag and drop your vet onto the ring-tailed lemur to start their research. Hogy ezt így kell kiszkutatni. Actually, thinking about it, I'm not sure we've got any education Így tudsz a boards nagyobb or education speakers boards-ot by the csinálni. lemur's Jó. habitat. Jó, azért van, amire Let's head over there and megtanítanak. ask them, so our guests can learn all about the furry little delights. De idegesítő nő hangja, gyerekek. Eszméletlen idegesítő. Mit kell csinálni? Én megint máshova menni. Hon van? Hova kell menni? Mi ez a csillag alakú izé? First off, let's pop down 2 education boards. Place them on the habitat barriers at a height that guests can Alig see. élnek ezek az állatok. Like, Nem, pop them down on a mindegy. stand. Oda kell 2 edukációs piszbaszt raknom. Ez is feltető lesz, nem? Sanszos. He? Ezt miért rakta le a földre? Select ring-tailed lemur. Although I'm sure that last part was obvious. When you link an education board or a speaker to an animal, you need to make sure that said animal is close by. If it isn't, the guests will get confused and won't learn as much. Lehet ezt Now that they've lemásolni? been put into position, we have to tell them what animal to display information about. Select one of the education boards to bring up its information panel. De nem azt fogtam meg, emberek. Okay, now that we've done the education boards, let's pop down a pair of speakers. Speakers play audio to the guests, so they can learn while they look at the animals, instead of having to go through the laborious process of reading. Nem lehet alárakni. One thing to bear in mind is that it's Yeah. important not to put the speakers too close together. If you do, the guests won't be able to understand what's being said. Now we simply need to link the speakers to the ring-tailed lemurs, just like you did with the education boards. Aha,
Egyébként pont nem lehetett volna rakni. Hát most raktam oda. Nem érzékeltem, amit oda raktam? Hogy mi van? Ja. Ja, hogy ott mutatja. Na, értem. Leraktam már vagy 4-et. Ja, hogy ennek is ki kell választani, miről beszéljen. Ha? Akkor jó, akkor rosszul csináltam. Úristen, ezt rohadtul összetettem úgy. Oh, it's worth remembering that education boards and speakers both need power to work. They won't do much good without it. Oh, it looks as though our vet has completed their research on ring-tailed lemurs. We'll need to collect the results. We can do that by clicking on the notification or by going back into the vet research area. Ó, nagyon jó. Go on, Kikötöttem. collect your research rewards. Just so you know, vets will continue to research an animal even after successfully completing a research level. I suppose when you're in the zone, you're in the zone. Well, now that we've enriched the lives of our guests, let's enrich the lives of our ring-tailed lemurs. Some animals, like lemurs, will have a climbing need. That means they have a requirement for a certain amount of climbing space, and you can fulfill that requirement by building them a climbing frame. Let's find out how much more climbing space our lemur friends need, shall we? Select one of them and bring up their information panel. Aha, select min. Hol van egy lemúr? Nem azt akarom kiválasztani, hanem az. Next, click on the terrain tab. Now, as you can see, the lemurs need quite a lot more climbing space. But as it happens, I've already got a climbing frame blueprint built for you. So you can either pop that down or build one yourself from scratch. By the way, it's not always just climbing needs that you have to worry about. Ja, itt ezt te magad is csinálni. De most nem fogok. Ahhoz kicsit el vagyok. Oh, that's a great climbing frame for them. They're going to absolutely love it. Erre is figyelni kell amúgy. Jó. Nicer food. But that's true of all of us though, isn't it? You És can milyen unlock lett better quality food for animals through research. Luckily, we've already unlocked some for the lemurs, so all that remains is to make sure they get served it from now on. Let's bring up the habitat information panel by selecting the lemur habitat. Hol választunk el lemúrt? Lovely. Now select the animals tab. Okay. There we go. As you can see, we can set the food quality in here. Just click on the drop-down menu and select Grade 2 Food Quality. Grade 2 Food Quality. My mouth's already watering. So, a new climbing frame and better food? Oh, you've really spoilt those lemurs rotten. Now, I think it's time we looked at one of the zoo's most important responsibilities. Releasing animals into the wild. You see, when we feel an animal is ready, we can release them into the wild. But what makes an animal a good candidate for release? Well, their age is an important factor. I mean, we can't release an animal that's a juvenile, just as we can't release one that's gotten too old. They'll also need to be fertile. After all, the idea is to repopulate the wild, so the best candidates will have a high fertility gene. And together, the age and fertility of a candidate will determine how many conservation credits will be rewarded when we release them. Now,
Conservation credits are vitally important. They're the lifeblood of your zoo, because earning them allows you to adopt even more animals. And what's more, the animals you can adopt will be of a higher quality. So, with that in mind, let's pop over to our orangutan habitat. Okay, I'd like you to find Agang, the Bornean orangutan in the habitat, and select him, please. You can either click through each orangutan in turn, or select the habitat barrier, go to the animals tab in the habitat information panel, and find him in the animals list. Aha, és azért képsz ilyen pontokat. Értem. I know it's sad to see him go, but he'll be happy out in the wild. And he's a wonderful candidate for release. Young, strong, and fertile. Excellent work there. You've definitely got potential, you know. Ez... I see you've been doing some homework. Although Ezt it only nézzétek. seems like work when you're learning about Nagyon something as cuki. adorable as a ring-tailed lemur. I imagine I'd have got much better grades at school if there'd been less algebra and more aldebra. Tortoises. Nagyon aranyos. Okay, so far we've done a lot of work with habitat animals, but now it's time to learn all about exhibit animals. Let's build a brand new exhibit. I've marked an area for our new exhibit. How about we head over there? Mi van? Mit akarsz te? Izet kell, akváriumokat, vagy teráriumokat, hogy hívják azt. Jó fejek, nem? Oda építsél be. Lovely. Now let's build a new exhibit in the gap that's been Ilyeneket left. kell. Just add it to the building like we did with the research center earlier. Then pop it into the gap. Igen. Mennyi van amúgy? Halló, Irén. Perfect. The next thing to do is adopt an exhibit animal to go in there. Mindegyik ilyen izét el lehet menteni. Open up the exhibit trading section and adopt one. Ja, és ide is ugyanúgy kell... Értem, ide is ugyanúgy kell addolni az állatot, mint hogyha... adoptálni, mint hogyha ez egy rendes üzé lenne. We need to send the Gila monster to the exhibit. Click on the exhibit to send it there. When you send an animal to an exhibit, it'll automatically be given the correct setup. But that doesn't mean it's completely ready for them. So let's finish it off. We'll start by adding some enrichment items. Click on the exhibit to bring up its information panel. Good. Now click on the layout tab. Ilyeneket is As I'm lehet sure you berakni. know by Viszont now, a... you can unlock more Gyerekek. enrichment levels by having one of your vets do some research. Now we'll also need to set the temperature and humidity in the exhibit. These are vitally important for keeping our Gila monster happy and comfortable. Click on the climate tab. Az 36-ra, 37-re kell Here you belőni. can see the Gila monster's desired temperature and humidity. You can Ezt meg change jóval both of these by kölcsönöm. adjusting the dials below. Make sure it's going to be nice and cozy. Ha jól látom. That's the ticket. And the last thing we need to look at is setting up the different windows. So click on the Windows tab. Aha. You can edit and customize any of the Make it windows of car. an exhibit. A window can be closed and blank, or have a two-dimensional background, or even a three-dimensional background on it. Why don't you have a play around with the options? Hát nagyon menő, There's hallod? also an exhibit education board. Pop them down near your exhibits to teach your guests about them. Let's add one now.
Szia, Szabolcs. Jó éjszakát. Just like the education boards and speakers we put down for the ring-tailed lemurs, you'll need to link these to the Gila monster. Go on. Lovely stuff. Now our guests can learn all about our venomous friend here. Right, now, I've got a bit of a big job for you. I need you to increase the number of species in the zoo. You'll probably want to adopt both habitat and exhibit animals to do so, which will mean building plenty of new habitats and exhibits for them. Go on, off you pop. I'll check in with you when you're almost done. Mi van? Mit kell itt csinálni? Még kell ilyet magamhoz venni. Ahogy ezt le tudom másolni? Ó, hát benne semmi nincs, öcsi. Ez elég snasz, hogy csak ilyet tudnék berakni. Ó, legyen benne csiga. Nem. Ajaj. Hol van még ilyen hely? Várjátok, ez is nem. Ez WC.
Ó, micsoda? Az egy étterem. Még ide elférjen. Ja, ez így egyben van építve, arra értem. Ja. Ja. Tovább víziló, ez beszalás. De ez nincs egyedül? Dehogy nem. Hozzunk egy vízilót. És ez egy fiú, tehát egy lányt hozunk neki. Jó, ők elegen vannak. Veled most mi lett? Jó, ők is elegen vannak.
Te nem lettünk többen. Mi ez az? Mi játékot akar? Te is játékot akarsz. Gondolom neked is ugyanaz kell. Tessék, játsszál ezzel. Oké. Az orangutánnak valami. Ennek ez mindennyire jó. Hopp. Ja, mindennyire jó. Jó, ne tudnám is mit kell csinálni. Nekik nagyon rossz, nekik semmilyen játékuk nincs. És shelterük sincs. Mindegy. Mi vagy te? Bonobó. Magyarul csimpánzia. Szegények semmilyen játékuk nincs, pedig ezt élvezik. Ne szórakozzunk már. Ó, azt még tudom is, hogy szeretik. Hard sheltert szeretne. Csak ezt kéne kitalálni. Még kellene belerakni abba a terráriumba? Azt sem tudom, hol van a terrárium, várja. Itt van. Ebben mennyi van? Egy darab van. Na hát akkor
Ebben még kell hozni. Ó, lehetett volna békát is hozni. Ezt kell csinálni? Nem. Legalábbis nem változik. Tesztelés szintjén valahol le kéne rakni még egy ilyen izét. Ilyet. Tudom, hogy így nem nagyon szeretik a nézők, vagy a látogatók, de... He? Na most ezt miért nem raktad le, öcsi? Most veszünk békát. Megnézzük, azzal működik-e. Működik. Jó. És akkor... Mi az, amit amúgy nem... Áramtérkép kéne nekem. Jó. Ezt kapjuk fel.
nem tudtam, hogy így is építkezik. Kicsit túl meleg van nekik. Kutatni, békát kell kutatni. Oké. Jó, és akkor szerintem ide mellé rakunk le még egyet. Hogy jöttök ki? Békánk van, hiánk van, csigánk van, mindenünk van. Érdekes. Ja, adaptálok egy ilyet. Ha ettől megoldódik a problémám, nem fog, ezt én mondtam. Sanszosnak tartom, hogy nem itt. Erre a szigetre nekem gyorsan létre kéne hoznom egy valaminek valamit. Itt van csimpánz, ami nincsen. Mandaril van. Hipó van. Bonobó van. Tapírt is úgy lehetne csinálni. Lehet, hogy csinálok gyorsan egy tapírt kifutót. Mennyi van? 10 óra. Ja, azt még megcsinálom, és akkor úgy vége van a mainak. Nem lesz szép, csak hogy végezzünk a tutoriállal. Rakunk rá egy ilyet.
Nem tudom minek, de rakunk rá. Na. Várjál, nincs belekötve. Hogy kell építeni? Azt nem is mondta, hogy kell. Ja, itt van. Baszolj meg. Úristen. Ja, hogy ezzel lehet... Aha. Jó. Ezt is jól tudni, hogy itt van. Mint például most. Most sem működik, de mindegy. Tudom, miért ezzel csináltam úgy a falat.
haven't you? De hát itt csak nekik kell But megcsinálni. now that you've adopted all these lovely new species, we need to make sure they're nice and happy. So let's get the average welfare across the zoo nice and high, shall we? And by Habitat. we, I mean you. Go on, get Mindent. to it. Csak a tapírra. Milyen tapír vagy bért? Bértapír. Na. 1, 2. 1. Kapnak egy ilyet. Aztán játéknál ezt kapjátok. Még egy kell. Ezt kapjátok. Semmilyen plansz nincs. Ez itt teljesen jó, kell nekik egy kis víz. Mint ugye... Ezt is itt kell csinálni, egy mélyedést. Nem, ezzel. Ilyet. Ez itt tudod csinált egy mélyedést egyáltalán? Mi van? Ja. És akkor ezt kell feltöltenünk vízzel. Elsőre eltaláltam, gyerekek, hát ez beszarás. Hard shelter és plant, de ez tök jó, mert ez... Itt van a shelter. Kapnak egy ilyet. Teljesen faja, tudjanak hol aludni. Nem. Aludni. Kaptok egy... Igen, majd ilyenekre azért oda kell figyelni. Ja, ők elbújtak. És akkor a nature, nem, habitat, food, kapnak egy kajásat, egy vizeset, ja, nekik ez nem is kell, mert van nekik vízük. Na, és akkor a nature-t kell nekik itt nagyon jól beállítani, de... Ugye, mutasd, hogy mi ez jó, és akkor nature. És itt ugye nem működik az, hanem kell a tropical, temperate, grassland. Oké. Okay. Fa. Iszonyú sok. Aha, nem. Ez még így nem lesz jó. Be kéne állítani nekik a... Amúgy ez 87%, tehát... Mindegy, beállítom nekik. És még Amerika... itt... Ezt kell még beállítani. Ez mi? Mi van? Ez szivat? Na. Legyetek boldogok. Na. És akkor mi a hiba még? Ez a genetikája, ez engem hol érdekel. Most pár pill.
Ennek még kell egy kis fa. Biom tropical és Afrika. Tropical. Biom Afrika. Mi van? Tropical. Kontinens Afrika. Ezeknek egyébként szerintem valami vizes hiányuk van. Lovely job there. Ah, You megcsináltam. should be proud of Yeah! yourself. Not only have you expanded the zoo and kept the animals as happy as Lanny, but you didn't bankrupt us in the process. Amazing! Na hát srácok. Égeztünk ezzel is aranyra. Wow! Well, you've certainly transformed the zoo. Azt nem tudom, I minek rakta barely oda. recognize it. A wonderful new exhibit, some fascinating new species. Ezt még megvárjuk, míg and elmondja. you've done wonders for the És animals' akkor már ennyi welfare volt. by enriching their habitats. Who doesn't love playing with a 3-foot wide soccer ball, huh? I mean, other than professional soccer players. I mean, I'm sure it wasn't easy, though. I expect money was tighter than a possum's pouch. Plowing all those funds back into the welfare of the animals doesn't make running these places a picnic. Although, it does make me feel a little less guilty about how much our gift shops charge. Ne aggódjatok a karrierbe, nem fogok itt építkezni. Majd a saját állatkertünkben. It appears some other people have far less noble goals. Jó. Ennyi? Még azt is kikötötte. Jó. Ennyi. Na, elmentjük azért a biztonság kedvéért. Mi az, hogy no save zoo? Az előzőt hova mentette? Holnap indul a móka. Jó, remélem holnap még tudunk lejátszani. Eltetszik amúgy. Na. Srácok, elköszönök. Jó éjszakát mindenkinek. És akkor örülök, hogy ma nagyon sokan voltatok ma összességében. Remélem megtartjátok jó szokásotokat. Úgyhogy sziasztok, jó ét még egyszer. Pá, pá.